Indulunk Nyíregyházára, a Kodály Zoltán teremben fogunk fellépni, ami amúgy egy hangversenyterem, kétszintes, tele van. Ez Horváth Gábor szülőhazája, úgyhogy azért neki mindenképpen kellett jönni, hogy egyáltalán beengedjenek. A megyébe való belépéshez szükséges. A vízumomat ő fogja biztosítani. Nem is tudok nyíregyházi úr. Hogy mondják azt nyíregyházi nyelven, hogy nagyon finom valami. Ó, oh, de jó, nagyon jó. Én ezt így mondanám. Ha meg valami nem jó, azt meg egye meg a brand. Tudod, mi a brand? A brand. Hallottam már, de nem tudom, mit jelent. A brand egyébként azt jelenti, hogy seb. Csak arra mondják, hogy egye meg a brand, hogy egye ki a seb. Tehát ilyen... Nektek van egy pozitív mondásotok, hogy ti fejétek? Persze, ahohe. Igen, segít a karácsonyi autó előtt. Hoppá! Külön fel van díszítve az autó a 700-et. Próbáltunk tankolni, de itt még a kútfej is le van nájlonozva. Hát amúgy Molnál kell inkább próbálkozni szerintem. Lehet. Ott lehet jobban van. Azt írja, hogy van, ugye? Bepróbálunk tankolni, mert kezd kifogyni. Vár már minket vagy 400 néző. Gábor meg lead egy kis üzemanyagot, amíg én tankolok. És közben megtanulom a nyíregyházi szlenget, hogy megértsenek engem is. Oh, hát. Okay. Nyomatéknak benne kell lenni. Auhe. De rosszul mondod, ki tudják, hogy külföldi vagy, és minden szabolcsi gyereknél egyébként nála is valami van egy kicsit. Hajdúsági akcentussal tudom mondani, hogy csak auhe. Nem. Auhe. Auhe. Nincs benne az az életvitel. Auhe. Oh, hey. No, ez már jó, ez már jó. Oh, hey. Oh, hey. Volt benzin, oh, hey. Ezek már itt nyíregyháza fényei? Ezek már bizony itt azok. Legó, rozsrét szöllő. Ezt nem tudom, tipikus útjóra, hogy szöllő. Szöllő. Jó, már tanulok, látod. Azt így most már biztonságos a beérkezésed a megyébe. Mi az? Na, most már kicsit izgulok, ilyenkor szoktam egy picit izgulni. Igen? Ja, mert tényleg azért hazai pálya, és itthon mi legyen még ekkora közönség előtt, valós, hogy ilyen nagyon baró helyszínen, mert nem léptem fel, úgyhogy jó lesz. Van valami spéci? Van, persze, persze. Összeválogattam a legjobb anyagokat, így az elejére. Hát egy jó felszopás az, az így kezdődik, főleg, hogyha másoknak ugye önálló este van, azért arra szoktunk figyelni, hogy kis turisztikájával nem nagyon térjen el a másik előadótól, valamint hogy a közönség a megfelelő hangulatba kerüljön ugye az adott személyre, akit várt, és abból kapjunk egy 60-70 percet, tehát ez nagyon-nagyon fontos. Akkor sok sikert! Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, viszont kívánjuk! Köszönöm szépen! Házi barátom az Andi, itt nőtt fel a KGSD piacon. Ugyanúgy üzletedben, mint én, csak úgy ő esik. Ott fel mi a Pester, nagy zsivány, nagy csibész az Andi. Ohe, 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 ohe. Én azt mondta Gábor, ez a lényeg, ezt kell megtanulni. Nehogy azt mond végig. Tudom, hogy a-a-a-a! Sötétben megjelenik kettő jakuza, azt mondom, akadom, a-a-a-a. Hogy érezted? Ilyen volt. Szülővárosomban jobb nem is lehetett volna egyébként. Tehát, hogy...
Még hatása alatt vagyok. Ja. Na de haza! Haza tudtam a történetet. 3-70 percet volt boldog babapóz. Úgy van, megyek meg a plázába. Sok helyre megyünk együtt. Hát fellépésre még így jöhet ő amúgy a menedzser, tehát hogy ne maradjon nálam még. És most voltunk farkasnak ám fellépni, hogy széken gyerekhez oda megyek, mondom, figyelj, ne arra, hogy pára nem menne volna futni. Nincs itt benne. Válasz, hánykor? Hát nem akartam pára idegesíteni, hogy mondtam, menjen nyugodtan. A menedzsek többen vagyunk. Kollégámat is szólítom, hogy a színpadra Horváth Gábor! És jól van a borozgat! Nagyon jól éreztük magunkat, hogy jó volt. Hát nekem meg megtiszteltetés, hogy... Hogy neked is jó volt. Az István ellátogatott és kedves felesége előadása, és még tetszett is neki. Abszolút. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. És hogy éreztétek magatokat, srácok? Nagyon jól éreztük magunkat. Azt tudom, hogy Gábor odáig van a szülővárosáért, és te szereted Gábor szülővárosát? Persze. Melyik az? Nagyon, nagyon jól vettek mindent, nem? Nagyon jól működött, aha. Csak elment a hangom. Mondtam, hogy hangosabbra kellett volna állítatni. Mert én nem szeretek hangosan beszélni. Én halkan szoktam beszélni, és akkor jó hangos a jövő. Akkor tátok, és Gábor elmondja helyetted, hogy hogy érezted magad. Telepáltad, Gábor. Én nem fogtam fel a feladat, most már értem a feladatot, jól van. Olyan jó volt, olyan jó, sose volt még ilyen jó. Legjobb közönség a Nyíregyházi, már bárom, hogy Debrecenben születtem munkásfejdőn, nem. Most csak engem megy ilyen, mert ha látszik Gábor, akkor nem jó a videó. Itt ez a fellépés a legjobb volt. Ilyen sose nincsen, sose nem volt. Ez a legjobb fellépés, ide bármikor visszajövő, bármikor teltházat csinálok, és Debrecenből is áthívok mindenkit, hogy tudják, hogy Nyíregyháza a legjobb város a vidéken. És kész. És mit mondok mindig? Oh, he! Végre jól mondtam. Na, menjünk haza! Megjutalmazzuk magunkat egy kis hotdoggal, csak bentebb tolom a bírsit. Ne nyard le a kezed! Soha ne nyard le a kezed! Hát abban van a vitamin. A vitamin.